ki akarom bontani nektek, megmutatni, hogy belülről is csodálatos, és fantasztikus a doboza is, és elvárom nektek, nagyon sokan ki se dobják. Látom, a hang az jó, mert általában meg szoktam kérdezni, de már itt előre mindenki már teszi a pluszokat, hogy tényleg a hang jó. Én örülök neki, hogy a hang jó, és akkor vágjunk is bele. Nagyon sokan vágynak egy üzletre, akár Magyarországon, vagy bárhol egy nagyon jó üzletet megnyitni, de ahhoz egy csomó pénz kell, csomó anyagi és egy csomó minden, amire szükség van. Most elkezdetitek a nemzetközi üzletet, nagyon sokan elkezdték, és hála Istennek nagyon sokan sikeresen. Gratulálom nektek is, akik ott vagytok, és hallgattok engem, hisz nagyon sokan április 4-e óta elindultak, és hamarosan behálózzuk tényleg a kis bolygónkat, mert Mexikó, Kanada, Amerika, Németország, Anglia, Spanyolország, Szlovákia, Románia, Olaszország, és sorolhatnám, Ukrajnát majdnem kihagytam, most már a kis Ukrajnánk is nagyon szépen ebbe az hónapban teljesített, úgyhogy akinek van orosz ajkú ismerőse, azokat is várjuk a mai napon, hisz mai napon utánam Ukrajna fog következni, oroszul lesz a prezentáció. Na hát, menjünk tovább, nézzük is, miről is akarunk beszélni. Hát a küldetésünkről elsősorban, hisz amikor látom ezt a szlájdot, én örülök, hisz az emberek életminőségén tényleg tudunk javítani. De nem csak az élet, az egészségén, hisz az egészség, én azt szoktam mondani, nem a termék csodálatos, csodálatos a mi szervezetünk, hogy helyre tud állni ilyen gyorsan, hisz nagyon sokan tényleg nagy betegséggel jöttek ide, és hála Istennek nagyon jól vannak. De ne is betegségekről beszéljünk arról, hogy legyünk fittek, egészségesek, és tele legyünk energiával, mint ahogy én, mint a Duracell. Ez a kis termék, ez a csodálatos termék a közösségünket csodálatossá teszi természetesen, hisz az anyagi helyzetét is javította, nagyon sok ember most már immár passzív jövedelmet tud elérni minden hónapban, nem kell járni neki a munkába, hanem otthonról szervezheti a munkáját. Hát a siker alapjai elsősorban kell, hogy legyen egy ilyen prémium termék. Nálunk egyetlen egy van, az a szerencse, nem kell betanulni mindenféle termékeket, omega, meg minden szervere, nálunk az egész testet, ahogy a kínai mondja, az egész testet komplexbe kijavítja lényegében. Vagyis a termék az prémium. A második, látjátok, a nemzetközi üzletről beszéltem, az tényleg nem csak nemzetközi, hanem Magyarországon is nagyon sokan már, hála Istennek, nagyon jól állnak, nagyon sok utazást és sok minden ajándékot megnyertek, de azt majd a következő szlájdokon fogjuk látni. Marketing terv. A marketing terv egyedülálló tényleg, és a jutalmaz, vagy a jövedelmezési rendszer, és természetesen Európa nyitás, hisz Európában július 3-án megnyitott hivatalosan a Wingate cég Portugáliába, úgyhogy uniós cég vagyunk. És természetesen az eszközöket, amit kapunk, hoppá, még sincsen. Akkor nem azt a szlájdot töltöttem fel. Igen, a következő lett volna az eszközöket, de látom, vagy nem azt a szlájdot, vagy nem azt nyitottam meg. Mindegy, akkor menjünk most már ezen a szlájdon végig. Nem akarom... Igen, minden reggel, amikor felébredtek, akkor mindenkinek van egy célja, van egy álma. Valaki azt szeretné, hogy a családa egészséges legyen. Szerintem mindenki. Aztán szeretné megélni az időskort, és boldog időskort. Aztán valaki szeretné beutazni az egész világot. Velünk ezt megteheted, hisz nagyon sokan már elindultak, nagyon sokan utaztak. Én is már kétszer a Wingate segítségével kerültem nyaralásra, most jöttem vissza, Török Rivéráról. Csodálatos, boldog vagyok, hogy ennél a cégnél vagyok, és természetesen nektek is köszönhetem, hisz egyedül nem tudtam volna semmit tenni, hanem veletek a közösséggel együtt. Aztán valaki szeretné az állam otthonát, vagy akár kifizetni az állam otthonát, hogy hitelekben van, ezt megteheti nálunk, ugyanúgy szintén az államautót, és természetesen jótékonykodni is szeretnének. Ez csak egy pillantást arra, hogy milyen jövedelmet lehet nálunk elérni, már $39, és elárulom most, nem csak $39, most mindenki kap
$119 ingyenes csomagot, amivel elindulhat, és ő is ugyanúgy odaadhatja a legjobb barátjának, ismerősének, ingyen odaadhatja ezt a 119-es csomagot, és felépíthet egy óriási csapatot karácsonyra, nem lesz gondja az ajándékokkal, hisz lesz egy csomó pénze, csak el kell indulni. Ezeket a jövedelmeket el tudjátok érni 4 hét alatt, és mindössze, ha nem 4-et mondok, többet hozzatok, de ha csak 4-et hoztok már, akkor is ezt a számokat, és megismétlik ők is, ezt a számokat természetesen el tudjátok érni. Hát nem az a dia van bent, elnézést, én mégis csak leállítom, mert nem az a dia van, és ez kellett volna jöjjön utána. Látom, hogy nem az az egész prezentáció, úgy gondoltam, hogy kitöröltem, de mégsem. Azon kívül még személyes weboldalakat kaptok, amiről beszéltem az előbb, hogy $119, és személyes weboldalakat 4 darabot kaptok, ami lényegében nem kell még, hogy YouTube csatornád legyen. Nem kell a regisztrációs linket se beágyazni, ha meg akarsz hívni valakit. Semmit nem kell, itt minden kész weboldalakat adunk magyar nyelven, minden magyar nyelven. Nem kell neked semmit fordítani természetesen. Erről beszéltünk az előbb, erről is beszéltünk. És most itt van az a slide, ezt hiányoltam, hisz nagyon sok orvos és tudós azon igyekezett, hogy mindenki egészséges legyen, és tele legyen energiával, de ez a slide nem is arról szól, hogy pontosan nagyon sokan, amikor még régen voltak ilyen cégek, meg vannak is, azok 40-60 éves cégek, amik ezelőtt elindultak Magyarországon, és akkor mindenki azt várta, na milyen ez a termék, milyen tanúsítványok vannak. Itt vagy 80 rajta, ha majd megkapjátok, meg tudjátok nézni, aki megkapta, azt meg tudja nézni, és mindenki azt mondta, jaj, ha kóser tanúsítvány, az már szuper a termék. Nálunk nem csak kóser van, hanem GMP is megvan, és még a halál, és még azon kívül izzó, meg ilyen kis picikéket csomó minden tanúsítvánnyal rendelkezik, ami nagyon fontos számunkra, hisz tudjuk, hogy biztonságosan megihatjuk, és biztonságosan érezhetjük tőle magunkat, amikor megvásároljuk ezt a terméket, természetesen. És az óceán ereje. Amikor bemegyek a szupermarketokba, mindenhol látom 3 az 1-ben, és nekem egyből kattant egy szlogen is azon kívül, hogy 3 az 1-ben, hisz nálunk is szépség, egészség, hosszú élet, vagy hosszú élet, szépség, egészség, ahogy akarjátok, hogy hosszú életen át maradjál szép és egészséges, és fiatal. Ez, ami nagyon fontos, hisz ezt kívánom mindenkinek, aki fogyassza a terméket, azt nem kérdés, hogy tényleg ez az aktividán. Mi is a tartalma? Barna alga kivonat, ami nagyon fontos, kombu és megabu, 2 fajta algából. Látjátok, balkészvel a kombu, másikon a megabu, hosszú 6 méteres vastag levelekkel rendelkezik, és magas koncentrátumú fukoldán van benne, és magas koncentrátumú L-fukóz és foszfát csoport poliszacharid, ami azt jelenti, hogy 95%-os tisztaságú és 28,5%-os koncentrátum. Elárulom, hogy a gyárunk 48 éve a nemzetközi piacon van, neki vannak olyan gép, ami elő tud állítani 34%-os koncentrátumot, ettől magasabb nincsen, 34%-os koncentrátumot, ez magas, nagy gyógyszergyárak vásárolják meg azt a terméket, és gyógyszerekbe adagolják. Azt tudni kell. 3 az 1-ben, igen, 3 az 1-ben arról beszéltünk, hisz a sejtek varázsillata, hisz az orvosok már több mint 2000 tanulmányt, meg tudósok, kórházi, klinikai vizsgálatok, laborvizsgálatok, rengeteg minden keresztül ment, függetlenekről beszélünk, ami azt jelenti, hogy helyreállítja a szervezetet. Vagyis amikor megszületünk, akkor mindenkinek a DNS-be be van táplálva, be van programozva, vagyis ezt állítja helyre. Ez, ami nagyon fontos. És amikor beszéltem, hogy 3 az 1-ben, tényleg mindjárt a következő szlájdon fogjuk látni, hisz nem hiába az orvosok miről számoltak be? Arról számoltak be, hogy első számú táplálékról beszélünk, nem táplálékkiegészítő, nem orvosságról beszélünk, hanem 100%-os táplálékról beszélünk, valamint a liszt, a cukor, a só, és sorolhatnám. És mi tartozik az elsődleges funkciókhoz? Na megint jön a 3 az 1-ben, hisz ha megnézitek,
Az első a sejtszintű tisztítás, a második az apoptózis, és a harmadik az őssejt. Hát a tisztítás az nagyon fontos, nem úgy, mint ahogy általában mondják nektek, hogy fél évente, vagy akár évente tisztítani kéne egy ilyen gyomorkúrát, meg sorolhatnám bélkúrát. Nálunk minden nap ugyanúgy, hogy minden nap eszel, iszol, ugyanúgy minden nap megy az egész testben, az egész szervekben a tisztítás. Utána az apoptózis. A megváltozott sejteket, vagy rákos sejteket eltávolítja, és új sejtek keletkeznek. Az őssejtek, nagyon sok őssejterápia volt még pár évvel ezelőtt, még a bőrt, mindent sorolhatnám, őssejtekkel, meg egy csomó betegségeket gyógyítottak. Nálunk az őssejtet beindítja, helyreállítja, hogy újra kezdjen működni, mert alvó állapotban vannak, amikor az aktivitánt kezdett fogyasztani, felébreszt, és mint egy kis lokomotív hajszállereken keresztül elkezd a szívtől a májba minden szervet meglátogatni, és ahol hiba van, kezdi javítani. Vagy akár a polcokat, majd a következő szlájdon fogjuk látni, víz, levegő és táplálék. Ez lehetne jobb is természetesen. Sajnos a vízről tudjuk, mindenki tudja, hogy vizet már csak a boltba tudunk, vagyis kell vásárolni, csapi vizet nem tudjuk meginni, vagy tisztító rendszerek, mint ahogy a képen látjátok, vagy akár még komolyabb tisztító rendszereket, vagy ha valaki olyan szerencsés, hogy valahol forrásvíz mellett él, én azt mondom, az szerencsés tényleg, de a táplálékot ugyanúgy meg kell venni, vagy a drága táplálékot, vagy fogyasztod az aktividánt, és nem kell a drága táplálékokra pénzt költened. Újra visszatértünk. Mit állít vissza? Pontosan a napi tisztítás, sejtszinten tisztít, aztán az apoptózis, és utána pedig az ősejtet helyreállítja természetesen. Megkérdezik tőlem is nagyon sokan, Gyula, lehet-e gyógyszereket meg táplálék kiegészítőkkel egybe fogyasztani? Én azt mondom, kell is, nem hogy csak lehet, hanem kell is. Nagyon sok olyan kemoterápiás barátunk, partnerünk van a közösségben, aki pontosan olyan gyógyszereket fogyaszt, vagy amit tisztítani, ki kellene tisztítani, és ez elsősorban kitisztítja azokat a dolgokat, és természetesen azokat a hasznos anyagokat, amire szükség van, akár egy paradicsomot, vagy egy körtét, vagy egy almát megeszel, azokat a vitaminokat, vagy azokat az anyagokat felszívja, jobban felszívja, ugyanúgy a táplálékkiegészítőből is jobban elsajátítja, jobban felszívja. Úgyhogy hajrá mindenkinek, a vér tényleg lehetne jobb, a kis motorunk jobban kéne, hogy vagy funkcionáljon, vagy dolgozzon, a kis pumpánk jobban kéne, hogy nyomja a vér, de sajnos mindenkinél általában sűrű a vér, nehéz a vér, ami azt jelenti az orvoshoz, amikor elmegyünk egyből, mi az első? Vérképet, nézzük meg a véredet. Az az első, elküld téged egy vér. Tudják mindenki, hogy sajnos az étel, meg a táplálék, meg a levegőtől sajnos a vérünk mindenkinek sűrű, azért szoktak egyből mit adni? Egy vérhigítót. Vérhigító, ami a májat, meg a vesét rombolja nálunk, de 100%-os természetes vérhigító van, lehet fogyasztani ugyanúgy szintén, aki magas vérnyomás vagy cukros, mert azokban már benne van a vérhigító, vagy ha vérhigítót fogyasztasz, lehet ugyanúgy fogyasztani az aktividánt is természetesen. Amiről beszéltem, hogy vírus ellenes hatása van, már harangozzák, hogy jön megint valamilyen vírus, de ne jöjjön. Én azt szeretném, hogy ne legyen vírus, békésen éljünk, aztán gyulladáscsökkentő, gomba ellenes hatás és sejtregeneráló, ami nagyon fontos. Itt ebből kiemelem, hogy a porszokban elkezdi újra termelni azokat a folyadékokat, amire szükség van, azért már 3-4 nap a fogyasztása után már érzik a partnereink, hogy nem fájnak az izületek, helyreálltak. Úgyhogy én azt mondom, hogy tényleg egy csodaszer, fantasztikus csodaszer van a kezemben, de nem csak a kezemben, mert én fogyasztom is, hisz tényleg, de nem is a szer a csodás, hanem a szervezetünk csodálatos, hogy ezt fel tudja dolgozni, és helyre tudja állítani. A májat, a vesét tisztítja, és véd a sugárzástól, ami nagyon fontos, mikrohullámsütő, telefon is sorolhatnám, ezektől elektromos energia. És egy csodálatos szlájdhoz értünk, kedves hölgyeim és uraim, mindenkinek azt kívánom, hogy a jobb oldali
szlájdon legyél te is olyan, mint ahogy látjátok a jobb oldali szlájdon, legyél feszes a bőröd, tűnjenek el a májfoltok, öregedési foltok, és sorolhatnám, hisz amikor belülről javítja a szerveket, ugyanúgy szintén kívülről is a bőröt nagyon szépen javítja, a hölgyek erről be tudnak számolni, hogy a drága kozmetikumok mellett elkezdik fogyasztani az aktivitást, és végképp kivirágoznak, megfiatalodnak a hölgyek, nem csak a hölgyek, az urak is ugyanúgy szintén, de nem csak belülről, hanem a hajszíne is elkezd változni, vagy visszanyerni a hajszínét, dussabb lesz a haja, nem hiába az aktividán megfiatalít. Ami nagyon fontos. Természetesen itt látjuk a tapasztalatokról beszámolókat, a képeken látjátok. Én csak egy szlájdon állok meg, mert egy nagyon sok dohányos van, aki nagyon sokat dohányzik. Már általában a tüdő össze szokott zsugorodni a sok dohányzástól. Nagyon káros, az orvosok is ezt mondják. És amikor elkezdeni fogyasztani az aktividán, akkor lámlám kezd kiengedni a tüdő. Úgyhogy ez csodálatos, fantasztikus, hogy ilyen dolgok történnek meg. Aztán bőrrákkal szenvedett a hölgy, kemoterápián, kemón keresztül ment, és sajnos utána mindennel próbálta kenni, nem sikerült, lám egy hónap alatt milyen lett. Csukjátok be, vagy ha 18 év alatti gyerekek vannak, vigyétek ki a szobából, én azt szoktam mondani, hisz ez tényleg egy horror, de sajnos ez valós horror. 84 éves mamát hazaküldtek, mert amputálni kellett a lábát, a szíve gyenge volt, magas vérnyomás, cukor, úgyhogy nem tudtak, hogy mit csinálni. A gyerekei azt mondták, nem, mi kívülről, belülről aktividánt nyomtak bele, és lám, csodaszép lett a lába. Ugyanúgy szintén ez egy horgász, ő is magas vérnyomás, cukor, sajnos nem tartotta be a diétát, amputálni akarták az ujját, immár nem amputálják az ujját, hanem horgászni jár, vezeti az autót. Utána orvosok, nagyon sok orvosi, nekem is van például a saját tapasztalatom, én tüdőembóliát kaptam el, mind a két tüdőm tele volt vérrel, most nem régen voltam egy hónappal ezelőtt CT-n, Kismedence, az egész mindent átvilágítottak, megnézték, és az orvosok csodálkoztak, hogy lehet mind a két tüdő tiszta. Úgyhogy nagyon sok orvosi tapasztalat, beszámoló van, nem csak biorezonancia, meg aurával is. Utána erről csak annyit akarok a jobb kéz felől, ha látjátok, de mindjárt egy tollat előveszek, ha meg tudom oldani. Nagyon mindegy. Mindegy, a lényeg az, hogy 600 millit rejt egy ilyen kis tasak, mindjárt ki is veszem nektek, megmutatom. Ez általában 3 napig elegendő, ha valaki fogyassza 3 napig elegendő, ami azt jelenti, hogy egy ilyen kis doboz akár egy hónapra is elegendő. Az a lényeg, hogy folyamatosan szedjed, folyamatosan újjon meg a sejt, ugyanúgy folyamatosan tisztítás legyen, és folyamatosan az ősejtek elkezdenek dolgozni. Ha máshol megveszed, ahol nem tudod, se neve, semmi nincs az interneten, nekik az a dolguk, hogy minél többet eladjanak belőle, amire rá van írva, hogy fukoidán, de semmi köze nincsen, lehet, hogy hozzá, mert ők mennyiséget akarnak eladni, olcsón sokat eladni, mert tudják, hogy a fukoidán az nagyon hasznos, hisz a mi tasakunkban, ahogy említettem nektek, magas koncentrátumú fukoidán, és magas koncentrátumú elfokózós foszfát csoport, és poliszacharid, egy teljes menü a sejtjeink számára, 28,5%-os koncentrátumot rejt ez a kis tasak. És hogyha egy ilyen kis tasakot én megiszok egyszerre, tegyük fel, akkor olyan, mint hogyha ott 30 darabos kis kapszulát megennél egyszerre. Most gondold el, hogyha én 3-szor ezt megiszom, akkor neked 3-szor kell 30 olyan dobos és kapszulát meginni, hogy egyáltalán eléred, még el se fogod érni azt, amit én ezzel az egy tasakkal. Hogy kell fogyasztani? Ezt majd le tudjátok akár tölteni, vagy meg tudjátok állítani a videót. Csak annyit mondok, hogyha valaki ajánlja másoknak, akkor az a kérésem, hogy figyeljen legalább 5 napig, akinek ajánlotta, hogy fogyassza, mert nagyon sokan vannak, elkezdik fogyasztani, és utána valami vagy elkezd fájni, vagy megijed,
hogy a szíve jobban ver, dobog, és akkor abba hagyják a fogyasztást. Nem, le kell vinni az adagolást, hogyha egy tarsakot fogyasztott tegyük fel, akkor egy fél tarsakra, vagy akár még lejjebb vinni. A lényeg, hogy figyeljetek, ugyanúgy gyerekeknek is lehet fogyasztani, de nem csak gyerekeknek, kisjószágnak, kutyáknak, cicáknak, halaknak, akár nagy jószágoknak is, hisz ő nekik is ugyanúgy hat, mint az embereknek. Aztán meg szokták kérdezni tőlem, hogy Gyula, mennyibe kerül ez a termék? Hát a termék mennyibe kerül? $69, ahogy említettem nektek, már egy ilyen kis doboz meg lehet venni, ami egy hónapra elegendő. De ha olcsóbban akarod megvenni, természetesen a 199 csomagot, megveszed ezt az aranycsomagot, ebben 4 ilyen doboz található, ami azt jelenti, 69 helyett már $49, és $77 tudtál megtakarítani. Durván én úgy szoktam számolni, $80 marad a zsebedbe. De vannak más csomagok is, ahol $269 lehet megtakarítani, ez az 500-as csomag, vagy a nagyobb csomagoknál még többet tudsz megtakarítani. Én ezt rendeltem az 1790-est, hisz én akkor nem is gondoltam, hogy szükségem lesz rá, de a Jóisten vagy az univerzum látta, hogy nekem erre szükségem lesz, és pont amikor megkaptam a terméket, akkor kerültem pontosan kórházba. Hála Istennek a segítségével, én naponta 4-et a kórházba kezdtem fogyasztani az intenzíven, és egy hét múlva engemet már ki is engedtek, mert azt mondták, hogy nagyon rossz vagyok, nem fekszek az ágyba, járkálok az egész nap, nekem semmi bajom nincs, úgyhogy menjek haza, úgyhogy hazaengedtek. Na hát, ahogy mondtam nektek, 269-et tudtok megspórolni természetesen, itt 77-et. Én mindig azt mondom, amikor meg akarod rendelni ezt a kicsit, mert azt mondod, jó, én kipróbálom. Én azt ajánlom, egyből vedd meg a nagyot, vagy akár még ettől a 3 vagy 2 darabost, mert utána rájön az ember, hogy hát miért nem vettem meg én ezt a terméket, miért nem vettem meg a nagyobb csomagot, mert sokkal jobban jársz anyagilag is. És aztán megkérdezik tőlem, jó, Gyula, hát meg lehet vásárolni, de hogyan lehet fizetni? Fizetni elárulom nektek, hogy augusztus 4-e óta mindennel lehet fizetni, kriptovalutával lehet fizetni, PayPal-lal lehet fizetni, bankkártyákkal lehet, Visa, Maestro kárd, aztán American Express, még Union Express is, még a Kína is, a fizetőeszköz az is benne van. Vagy hogy mindennel lehet fizetni természetesen, és több mint 120 országba szállítják a terméket teljesen ingyen, vagyis én azt szoktam mondani, all inclusive, vagyis minden benne van az árban, ahogy látjátok. Magyarországon, vagyis Európában, Unióban DPD szállítja, Amerika, Kanada és a többi részére IMS máskülönben 180 országba szállít, és UPC. Nagyon figyeljetek oda, amikor megrendeltétek a zárót, nyomon lehet követni mindenhol, figyeljetek oda a telefonszámot, a címet jól írjátok be, mert nagyon sokszor a DPD nem tud titeket megtalálni. Úgyhogy írjátok, helyesen töltsétek ki. Ha természetesen Kanadába, vagy akár Angliába, vagy más országba, ahol nem szállít a DPD, ott is ugyanúgy szintén rendesen figyeljetek oda, mert szoktak hívni általában a telefonon. Aztán jön a marketing terv, eljött a legérdekesebb dolog, én azt szoktam mondani, persze akit a pénz érdekli, vagy aki nem akar minden nap, mint én is, én nap mint nap jártam a munkába ugyanúgy, ahogy ti is, alig tudtam kijönni a fizetésről hónapról hónapra, és lám-lám, belekezdtem a Wim Grace-be, és most már passzív jövedelem van, én már nem járok sehova, itthon ülök, és itthonról dolgozok, akkor inkább úgy mondjam, itthonról dolgozok, és többet keresek, mint ott a munkahelyen kerestem. Fantasztikus, 21 egyedi bónusz van, és heti kifizetés, ami azt jelenti, 4 fizetést kapunk minden héten, minden szombaton általában fizetés van, pénteken zárás, péntektől péntekig, szombaton fizó, én nagyon örülök, mert akkor el tudjuk költeni a pénzt, és természetesen még van egy fizetésünk, még egy bónuszunk, az a nemzetközi bónusz, mindjárt arról is fogok mesélni nektek. Ez, amit mi csinálunk, ez a mi munkánk, a mi közösségünk.
Ez pedig, amit a cég épít, vagy más emberek, más struktúrákból, akik bejönnek ide. Én azért mondom, amikor megkaptad ezt a linket, egyből gyorsan szóljál, kérd el a vezetőtől, vagy aki meghívott tégedet, hogy minél hamarabb regisztráljál a céghez, hisz ezt a passzív jövedelmet neked már elkészítette a cég, neked csak teljesíteni kell, ahogy teljesítetted, te minden hónapban fogod kapni ezt a passzív jövedelmet természetesen, amit nem a te munkád eredménye, hanem más emberek munkájának az eredményét fogod kapni. Az irodában meg tudod tekinteni ezeket a számokat természetesen, vagyis nem számokat, hanem alattad, akik utánad regisztráltak természetesen, és a rentál bónusz 13%-ot fizet ki a cégünk, ami azt mondja, hogy 13 alapot, egy menedzser 2-t kap, vezető 4-et, igazgató 6-ot, és aranyigazgató 6%-ot kap. Szerintem ez fantasztikus, amikor minden hónapban megkapod a rentál bónuszt, amire nem is számítottál, még egyszer visszamegyek, igen, nincsen meg a másik szlájd, mindegy, az a lényeg, hogy a rentál bónusz megkapott passzív jövedelmet. Ami azt jelenti, már innentől kezdve egészen idáig, általában, amikor a gyémánthoz elérsz, ahol más cégeknél azt az 1%-ot néhány gyémántnak szétosszák, nálunk a gyémántól egészen a menedzserig, végig mindenkinek végigosszák ezt a jutalékot. Ez fantasztikus. Mindenki számára elérhető a marketing, mindenki számára elérhető a termék, és mindenki be tudja mutatni a terméket. A terméket nem kell eladni, nem kell árulnod, hanem adod a linkedet, beregisztrál, megrendel a terméket, és már fogyassza, és mindenki eredményt ér el nagyon hamar. Na az ajándékok, elértem a legilyen finom dologhoz, sikeres csapat ajándékok. Már amikor a 2500 pontot elérted, ahol már passzív jövedelmet is kapsz, rentál bónusz 2%-ot, ugyanúgy megkapod a 199-es csomagot ajándékba, még pluszban, még a cég rátesz neked egy ajándékot. Utána, amikor kétszer megismétled ezt a 4000 pontot, akkor megkapod a notebooknak a zárát, ami azt jelenti, te vásárolod meg, és te döntöd el, hogy milyen notebookot szeretnél vásárolni. És a cég rád bízza. Utána, amikor megismétled az igazgató szintet kétszer, 8000 pontot csapattal együtt, 80 doboz, ez nem olyan sok, akkor megkapod az első utazást, megint a cég neked adja a pénzt, te döntöd el, kivel még elutazni, hova utazol, és mikor utazol, vagyis a cég rád bízza. Ez szenzációs. Aztán jön a következő ajándék szintén, amikor megkapod a következő utazást, ez gyűjtőpont, vagyis amikor elindultál, és 6 hónapod van, hogy teljesítsél, utána megint 6 hónapod van, ha elérted az 50 000 pontot, ez gyűjtőpont az első hónaptól kezdve, akkor megint kapsz egy utazást, megint el tudsz menni utazni. Ez fantasztikus, nem csak én, Évike, Marika, Attila, és sok ember már megkapta ezt az utazást. Én azt kívánom, hogy mindenki kapja meg ezt az utazást, és utazunk akár együtt is. Aztán jön még egy ajándék hátán. Amikor én megrendeltem ezt a terméket 1790-ért, én nem tudtam, hogy van ez a bónusz. És akkor csodálkoztam, hogy bemegyek az irodába, és nekem 1790 felesleges dollár mennyiségem van az irodában. Kezdtem kérdezni, hogy a vezetőséget, hogy mi is van, hogy történik. És ők elmesélték nekem, hogy az első 2 hétben, amit teljesítesz, amit vásárolsz saját magadnak, én magamnak vásároltam az 1795-ös csomagot, ha te tegyük fel, nagyon sokan már visszakapták, Évike is visszakapta, meg sokan visszakapták, 509, általában nagyon sokan veszik ezt az 595-ös csomagot, és azt vissza is kapják. 2 hónap alatt, 4 hónapod van rá, természetesen, kétszer kell teljesíteni a 80 doboz csapatostól, ahogy ezt teljesítetted kétszer, visszakapod a termék árát, amit te vásároltad. Ez fantasztikus barátom, fantasztikus hölgyeim és uraim, hogy bónuszok hátán, ajándék hátán. Én mindenkinek azt kívánom, minél hamarabb kapjátok meg ezeket a bónuszokat, hisz szerintem ez fantasztikus, amikor ilyen bónuszokat tudsz elérni a cégnél.
Aztán a siker első lépései, vagy a siker alapja, én azt szoktam mondani, mi is az? Hát elsősorban használd a terméket, ajánld a terméket, és segíts másoknak. Ha ez megvan, akkor természetesen a jobbkész felőli táblázatot, amit látjátok, ezeket az összes bónuszokat ti el tudjátok vinni magatokkal, természetesen meg tudjátok kapni, meg tudjátok érezni nem csak az aktividán az óceán erejét, hanem én azt szoktam mondani, akár a pénz erejét is meg tudod érezni, hisz természetesen el tudod költeni minden szombaton a jutalékodat. Ez fantasztikus. Aztán van még egy olyan bónuszunk, ami sehol nincsen, ez a fix százalékos jutalék, ez pontosan arról szól, hogyha valaki vásárolt, tegyük fel, én vásároltam egy csomagot, és én meghívtam Janikát, tegyük fel, Janikát meghívtam, és ő is ugyanazt a csomagot megvette, mindegy, hogy milyen, ugyanazt a csomagot megvettük, egy karrier szintre léptünk. Vagy más társaságunknál, ha egy karrier szintre léptünk, és én tegyük fel, én elutaztam nyaralni, vagy nem, vagy megfeledkeztem, és nem csinálok semmit, de a Janika látja, érzi az óceán erejét, és látja a marketing erejét, ő elkezd dolgozni, és meghívja a Palikát, kapok 8%-ot, meghívja a Janikát, kap 7%-ot, a Marikát, kap 6%-ot. Magyarul én visszajöttem az utazásból, hogyha elutaztam valahova, és nézem a számlámon, pénz van. Én nem azt mondom, hogy egyetlen egy embert hívjál meg, de még hogyha egy embert hívsz meg, még akkor is nálunk annyira lojális a cégünk, hogy még fizetést kapsz azért is. Ez fantasztikus szerintem. Sehol ilyen nincsen. De meg szokták kérdezni tőlem, hogy milyen dobozok vannak, és mi van benne. Hát az első 3 az a bronz csomag, az első és a harmadik az ugyanaz, hisz ugyanannyi pontot kapunk, 25 pontot, ugyanannyi hétig vagyunk aktívak, és 4 mélységig vagyunk ugyanúgy szintén. Egyetlen egy a kakuk tojás, ez a 49-es csomag, ahol 40 pontot kapsz, 4 hétig vagy aktív, és összszintre lefelé vagy pontosan mélységig kapod a jutalékot. Ez fantasztikus. Aztán általában 199-es csomagot szokták megvásárolni, az arany csomagot, ahol lényegében 100 pontot kapsz, ami azt jelenti, hogy egyetlen egy pont, 1,99 dollár, 8 szintre lefelé kapod a jutalékot, és 8 szintre lefelé, és 8 hétig vagy aktív. Ez fantasztikus, de fantasztikus, hogyha démánt vagy, és megveszed például a 2 csomagot, ami azt jelenti, hogy 2 csomagot vettél, 2 ilyet, megrendeltél, és mi történik? 3-szor évente ezt meg kell ismételni, és egész évben aktív vagy, és egészen 10 szintre lefelé kapod a jutalékot. Ez fantasztikus, hogy egyszer csinál, nem kell neked raktárt, mint máshol, más cégeknél raktárt, biztosítani egy kis szobát, hogy a sok aktivitást, amit meg kell venni, hogy kapjál jutalékot. Nálunk ezt nem kell megtenned, hisz mondom 2-szer, 3-szor, hogyha megcsinálod ezt a 2 doboz, akkor te egész évben aktív vagy. Ez fantasztikus. Fantasztikus a dupla bónusz, ez fantasztikus. Mindenki számára ez most elérhető, még azoknak is, akik április 4-én csatlakoztak hozzánk. Mit is jelent ez? Ez pontosan azt jelent, hogy 4 héten belül 4 partnert, 400 pontot megcsinálsz, és dupla jövedelmet kapsz. A 20% helyett közvetlen új partnerről van szó, ami azt jelenti, hogy pontosan 20% helyett 40%-ot kapsz. Ha te itt megkapnál 80 dollárt a 4 partnerért, én nem azt mondom, hogy 4-et hozzá többet, akkor te 160 dollár jutalékot kapsz. Ami azt jelenti, ha neked még nincs szükség a termékre, és azt mondod, vagy a termékre szükséged van, és azt mondod, nem akarod a pénzt kivenni, akkor kapsz egy ilyen nagy dobozt ajándékba tőlünk, a cégtől. Ez fantasztikus ez a sok ajándék, amit ad a cég, és innentől kezdve a 4 ember után, 400 pont után, én dupla pontot kapok. Tegyük fel, megcsináltam 100 000 forintot, akkor nem 100-at kapok, hanem 200 000 forintot. Ez fantasztikus. Fantasztikus, könnyű a marketingter, könnyen meg lehet csinálni, csak tenni kell érte. Hát az első a 49-es csomagot bemutatom nektek, ahol 40 pontot kapsz, már csak azért is, a 39-es lesz utána, ott 25 pontot kapsz, 40, nem 40-et, itt 40-et kapsz, mert ha 10 embert tegyük fel, meghívtál, 49 dollár az nem olyan nehéz meghívni,
10 ember, de most ingyen is meg tudod hívni, hisz 119-es csomagot ajándékba adunk mindenkinek, és még ő is tud 10 darabot ajándékozni. De ha 49-re meghívtad, és 10 ember megvásárolta ezt az aktivitást, az azt jelenti, hogy neked már dupla pont van utána, akárhány embert, akármit fogsz meghívni, dupla pontokat. Itt dupla pont nélkül számoltuk természetesen a jutalékot, ha ezt megduplázna, akkor nem 1200, hanem $2400 lenne a teljesítményed. Itt 800-at kapunk 400-at nemzetközi bónuszt, és természetesen $1200, és természetesen még egy ajándék terméket, és ezekben az ajándékokban már részt tudok venni. Itt van a 39-es, amiről beszéltem, $800 helyett csak 400-at kapsz, és $1200 helyett csak $800 kapsz. És a kedvenc csomagom, az aranycsomagom, általában nagyon sokan ezt vásárolják, ami azt jelenti, hogy hogyha ilyen csomagot veszel, 4 héten belül, én megkérdezem tőletek, hogy van-e közületek, barátok, ismerősök, akinek szüksége van $199 befektetéssel magába, a saját egészségében, a családja egészségében, és kapjon $1290. Szerintem mindenkinek van barátja, akinek szüksége van erre a pénzre. Természetesen itt ugyanúgy megkapod az ajándékterméket, és természetesen ezekben az utazásokban mindenben részt veszel. És természetesen, ahogy mondtam, hetente egyetlen egy embert kell meghívni, 4 embert, és ugyanazt kell, hogy megismételjék a többiek. Fantasztikus, és $1940 már a zsebedbe lapul, de ha te azt mondod, nem, you can do, én ezt megcsinálom, és megcsinálom a következő hónapot is, akkor nem $1940 kapsz, a második hónapban már 116 000, hihetetlen, de ez így van, $116,000 is el tudsz vinni tőlünk, ez így van. És aztán meg szokták kérdezni, nagyon sokan szeretik ezeket a magas kockázat üzleteket, ahol nem 199-et kell, hanem $1000 befizetni, és napi 1%-ot kapnak, ami azt jelenti 7% hetente, ami azt jelenti, hogy ha $1000 befizetsz, akkor $70 kapsz hetente. Nálunk $199 saját magadba, a családod egészségébe, a saját üzletedbe vagy termékbe befizeted, amit meg is kapsz érte egyből a terméket, és már az első héten 44%-ot kapsz, a második héten 109%-ot, harmadik héten 300%-ot, és a negyedik héten 900%-ot. Fantasztikus, ez csak a termékes céggel lehet megcsinálni, más céggel ezt nem tudod megcsinálni. Mit kell tenni? Azt kell tenni, hogy elsősorban elkérni a regisztrációs linket, akit meghívtál. Ha én hívtalak meg, vagy a YouTube csatornámon találtál meg, akkor írjál nekem, hívjál. Ott van az elkapó oldalom ugyanúgy szintén. És amikor regisztráltál, akkor voilà, kapsz egy ilyen weboldalt, 4 weboldalt, 4 ingyenes weboldalt, ahol megtalálod természetesen, mit találsz meg, megtalálod a videó 13 nyelven, utána megtalálod a marketinget, és utána megtalálod az egész prezentációt, ahol be van ágyazva a saját linket, be van ágyazva a saját elkapó oldalat. Hogy is néz ki ez? Na nézzük meg. Amikor elküldöd itt fent, figyelembe vegyétek, hogy itt fent a zászlókon, hogyha rákattintasz az angolra, vagy a németre, vagy a spanyolra, akkor azon a nyelven jelenik meg a videó is, meg a felirat, minden. Először is elküldöd a fényképedet, beírod az összes adataidat az elkapó oldalba, vagyis weboldalba, saját weboldal magyar nyelven, és voilà, elküldöd 13 nyelven, ahogy említettem, a hölgy elmondja nektek, hogy miről is szól, mi is az aktivitás, és miért fontos a számotokra természetesen. Aztán a marketing tervet, ha valaki azt mondja, hogy engemet a pénz is érdekel, a marketing terv is ott lesz, és voilà, így fog kinézni az elkapó oldalatok, itt rajta lesz a nevetek, rajta lesz a számotok természetesen, gyorsan beregisztráltok, és már mehettek tovább is pontosan. Itt pontosan az e-mail címre elkülditek a üzleti fotótokat, és a programozók behelyezik itt,
behelyezitek a Facebook, a WhatsApp, a Viber, a Telegram és a Skype csoportot, így gyorsan ezt megnyomjátok, elmentitek, és voilà, már megvan az elkap oldal. Az első lesz a marketing, így rejjebb tekeritek természetesen a szájtot. A második lesz az 5 perces videó, és a harmadik természetesen teljes prezentáció. És a negyedikre rátok gondoltunk, hogyha valaki prezentál, vagy akar csinálni valami videót, akkor megtehetitek ezt egy videót, megcsináltok, a YouTube csatornából a kódot behelyezitek, és már küldhetitek a barátotoknak, ismerőseiteknek természetesen. És voilà, egy ilyen csodálatos elkapó, 4 elkapó oldal lesz számotokra, 4 weboldal, ahol be lesz ágyazva a saját referállinket, ahol ugyanúgy szintén nem csak a referállinket, hanem a videós be lesz ágyazva, és még hogyha YouTube csatornát sincs, akkor is ezt el tudod küldeni, meg tudod oldani bárkinek. Én szerintem ez fantasztikus, fantasztikus, hogy ennyi sok ajándékot, fantasztikus, hogy ennyi sok minden eszközt ad a szék, neked semmi más nem kell, csak beregisztrálni, most ingyen, most még ajándékba kapsz $119. Én mindenkinek azt javaslom, minél hamarabb regisztráljál be, induljál el, és jó egészséget, energiát kívánok mindenkinek, aki fogyassza a terméket, az nem kérdés, és hamarosan tényleg végigjárjuk az országot, ahol élőben bemutatjuk online a termékeket, ugyanúgy szintén beszélgetünk a termékről, lehet, hogy orvosok is lesznek velünk, akik tolmácsolják szintén, és hamarosan természetesen akadémia is lesz, és megtalálhatjátok az események naptárunkba az oldalon, mikor van a magyar konferencia, kedden és pénteken általában 6 órától, és természetesen megtalálhatjátok a román konferenciát, akinek van román ajkó ismerőse, és amit nem találtok meg, még szerintem nem tették ki az ukrán. Az ukrán az ma 7 órától, keddenként 7-től, nálunk 6-tól, a magyar, az ukrán pedig az orosz nyelven, akkor inkább úgy mondjam, orosz nyelvű hölgy fogja elmondani nektek, és természetesen az Amerika is van, és köszöntelek titeket, üdvözöllek a csapatomba, aki regisztrál, jó egészséget, ahogy mondtam, teljes energiát, hisz ezzel a termékkel megkapjátok, az nem kérdés, és mindössze 3 perc beregisztráltatok, és onnantól kezdve már a csapat tagjai vagytok. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, már csak egyet még az 5 perces videót lejátszom nektek, aki még nem látta, maradjon itt és hallgassa meg egy 5 perc, gyorsan lejátszom a videót. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!